Összesen 8 munkacsoport dolgozik azon, hogy többek között az innováció, az egészségügy, a turizmus és a nemzetközi kapcsolatok területén is erősítsék egymást. Természetes az, hogy egy nagy intézmény egy szép városban az intenzív kapcsolatot tart a városvezetése. A jelenlegi periódus kezdetétől munkacsoportokat hoztunk létre, amelyek azóta is működnek, és időről időre tartunk találkozót, vagy az egyetemen, vagy itt a Városházán, megbeszélni azokat az eredményeket, amiket elértünk, és legfőképpen új célkitűzéseket tenni az együttműködésben. Az energiatudatos működés és együttműködés például az energiatakarékosság területén az egy rendkívül fontos felület. Ilyen együttműködés is van. Egy energiatudatos fejlesztési koncepció az a városi stratégiának is a része. Úgyhogy például ez egy olyan terület, amit erősíteni akarunk az elkövetkező időperiódusban. Én azt gondolom, hogy ezt a kapcsolatot az egyre nagyobb egymásra figyelés, és az egyre nagyobb a vágy, hogy minél hamarabb közösen mutassunk föl közös valódi eredményeket, ez az egyetem, illetve a város részéről is fellelhető. Amikor 2021-ben létrehoztuk ezt a 8 munkacsoportot, akkor gyakorlatilag kértük is, hogyha lehet, akkor hozzanak kis, gyors sikereket mindegyik csapat, pontosan azért, hogy ők is egyre motiváltabbá válják. Kettő, bebizonyosodjon, hogy létezik két nagy szervezet együttműködésében gyors eredmény, és jöttek ezek a kis picike eredmények eleinte, aztán ezek egyre nagyobbak és egyre tartósabbak, illetve nagyobb programokká válnak. A Net Zero Cities elképzelésnek a legnagyobb stratégiai partnere a Pécsi Tudományegyetem Pécs életében. Ez egy fontos együttműködési hajlandóság és konkrét akarat, hiszen arról van szó, hogy Pécs a teljes közigazgatásán belül mindenki arra vállalkozik, hogy 2030-ra, legkésőbb 2050-re karbonsemlegessé alakítja át a működését. Minden tekintetben őrült nagy változást jelent. Pécsi Tudományegyetem nélkül ez az átalakulás sok-sok ok miatt is lehetetlen lett volna. Tehát például az, hogy ebben az első szóra az egyetem vezetése partnerséget mutatott, ez egy nagyon komoly eredmény. És egy olyan eredmény, ami szerintem a következő 10-20 évünket meg fogja határozni, úgyhogy ebben az együttműködés immár ez egy tartossá alakuló kapcsolat. De emellett a turisztika bármely területére gondolok, itt volt egy Tour de Hongrie. Az egyetem fő részese volt ennek az eseménynek, hiszen látja benne, hogy a szándékaink közösek a városnak is, az önkormányzatnak is és az egyetemek is az a célja, hogy minél több diák jöjjön Pécsre, a Pécsi Tudományegyetemre tanulni, pláne amikor elvégzi sikerrel a tanulmányaikat, itt maradjanak, családot alapítsanak, és kvázi ezzel színesítsék, gazdagítsák a Pécs közösségét.